Gál Robertnek hívnak, Csornára jöttem a II. Rákóczi Ferenc általános iskolából. Hobbim a számítógép és a elektronika. Az iskola tetszett már a nyitott kapuk napján is. Az egyik rokonom ide járt, és ő mondta, hogy milyen jó suli. És nagyon jól érzem magamat. Horváth Gábor vagyok, Csornáról jöttem, a II. Rákóczi Ferenc általános iskolából. Nekem a hobbim a történelem, a földrajz és a futball. Jól érzem magam ebbe az iskolába, és azért jöttem ide, mert megtetszett a nyitott kapuk napján. Németh Dávid vagyok, Vértessződlősről jöttem, a helyi általános iskolában tanultam. Azért jöttem ebbe az iskolába, mert érdekel a számítástechnika, és jelenleg kollégista vagyok. Galambos Ádám vagyok, a Győri Gárdonyi Géza iskolába jöttem. Hobbim a futball, makettezés, akkor a számítógép, érdekel az informatika és az elektronika, és a tanulmányaimat a Széchenyi István főiskolán szeretném folytatni. Vörös Attilának hívnak, Győr-Szent Ivánról jöttem, hobbim a számítástechnika, és az iskolába azért jöttem, mert nagyon megtetszett. Juhász Szabolcs vagyok, Dunaszegen lakom, a Győri Kálvária úti énekzenei általános iskolából jöttem. Hobbim az elektronika, szeretek zenét hallgatni. Azért jöttem ebbe az iskolába, mert reál beállítottságú gyerek vagyok. Varga Gábor vagyok, a Győri Gárdonyi Géza általános iskolába jártam. Azért jöttem ebbe az iskolába, mert szeretem az elektronikát, hobbiaim még a biciklizés és a számítógép. Orosz Csaba vagyok, a Kovács Margit iskolában tanultam. Hobbim az elektronika, ezért is jöttem ebbe az iskolába. Ezen kívül szeretek még focizni és biciklizni. Sil Tamás vagyok, az Ácsi Gárdonyi Géza általános iskolából jöttem ide. Hobbim a teniszezés, a foci és a számítógép. Azért választottam ezt az iskolát, mert szeretem az elektronikát. Mora Gábor vagyok, szintén az Ácsi Gárdonyi általános iskolából jöttem. Hobbiaim a kutyám, a számítógép és az elektronika. Hát, az iskola egyelőre még nagyon tetszik, remélem ez a jövőben is így lesz. Molnár Zoltán vagyok, a Tápszent Miklósi általános iskolából jöttem. Hobbiaim a számítástechnika, elektronika, zenehallgatás, és főleg ezért választottam ezt az iskolát. Kocsis Gergely vagyok, a Győri Kovács Margit általános iskolából jöttem. Azért jöttem ide, mert kiskorom óta érdekel, hogy az elektromos dolgok hogy működnek, és hobbim még a számítástechnika. Egyelőre az iskola tetszik, remélem így lesz. Szaszák István vagyok, Mosonmagyaróvárról jöttem. Hát engem érdekel a zene, a biciklizés és a számítógép. Senye László vagyok, a Győrzelmi általános iskolából jöttem ide. Hobbim az elektronika, a számítástechnika és focizás. Megkedveltem az informatikát, a számítástechnikát, és ezért jöttem ebbe az iskolába. Kotecki Ervin vagyok, Győrzelmolyon lakom, az ottani általános iskolából jöttem. Érdekel a számítástechnika, ezért jöttem ide. Az iskola tetszik. Kovács Tamásnak hívnak, Bábolnáról jöttem, az ottani helyi általános iskolába tanultam. Szabadidőmben szívesen biciklizek és olvasok. Nagyon szeretem az elektronikát, és szívesen számítógépezek. Érse Krisztián vagyok, a Sokoróparkai általános iskolából jöttem. Érdekel az elektronika, és ezért jöttem ebbe az iskolába, és nagyon szeretek szerelni, kisebb-nagyobb sikerrel. Márk Tamásnak hívnak, nagyon érdekel az elektronika, ezért is jöttem ebbe az iskolába. Hobbim a modellezést, valamint szeretek még kézilabdázni is.
Horváth Györgynek hívnak, Kapuváról jöttem, nagyon szeretek horgászni és focizni, érdekel még az elektronika, számítástechnika, és ezért jöttem ebbe az iskolába. Csete Tibornak hívnak, Győrben lakom, a Vásárhelyi Pál általános iskolában tanultam. Hobbim az elektronika és a számítástechnika, és szeretem a zenét. Morvai Tamás vagyok, a Győri Ortutai Gyula általános iskolába jöttem. Hobbim a számítástechnika és az elektronika, és ezért jöttem ebbe az iskolába. Bence Zoltán vagyok, a Győri Fekete István általános iskolában tanultam. Kedvenc tantárgyaim a földrajz, a történelem és az elektronika. Az egyik testvérem ide jár, és ő győzött meg arról, hogy ez az iskola jó. A továbbtanulási szándékaim a Győri Széchenyi István főiskolán szeretnék tovább tanulni. Somlyai Lászlónak hívnak, a Kossuth Lajos Tudományegyetemen végeztem el a történelem földrajz szakot. Mindjárt gyorsan bekerültem a mélyvízbe, azonnal osztályfőnök lettem, és nagyon szeretem a keket. A szüleim Kisbérén laknak, jelenleg én Győrben lakom rokonoknál, de távolabbi terveimben az szerepel, hogy itt a környéken szeretnék letelepedni. Van egy hugom, aki most egyetemista, egyelőre nőtlen vagyok, de ez valószínűleg csak jövő nyárig tart ez az állapot.